szeretném mondani neked, hogy itt az új Apollo. Csodálatos. Kérlek szépen, ennek a hangkártyának az a neve, hogy Apollo. Érted? Tehát nekünk már Apollo kell. Hozzá egy laptopot is. Hozom. Meg a csodálatos audio mikrofont, a Wunder Audiot. Drága magyar fiatalok, nagy nap a mai, már megint egy évforduló kapcsán beszélgetünk. Ha az emberhez kegyes a sorsa, kegyes a Jóisten, és a közönség is megtartja kegyelmében, akkor előbb-utóbb állandóan évfordulókat ünnepelhet. Pontosan 10 éve, hogy megjelentek azok a zenei azonosítók, amelyeket az akkoriban megújuló arculatú közmédia képi azonosítóihoz komponáltam. Ez egy 1 éven át tartó munka volt, rendkívül intenzív munka volt, és rájöttem, hogy ez egy nagy hátralék, hogy annak idején nem adtuk közre az erről szóló verkfilmet, pedig Viktor barátom a kis kamerájával mindenhova, minden lényeges helyszínre követett bennünket, és dokumentálta az eseményeket, amikor Balogh Kálmán cimbalmossal, vagy Andreszky Judit csembaló művésszel, vagy a nagy vonószenekarokkal különböző hangstúdiókban ténykedtünk. Számomra nagyon izgalmas volt visszanézni ezt az archív anyagot, remélem, hogy másnak is örömet okoz, különösen azért, mert ilyen még soha nem történt velünk, hogy egy ilyen nagy volumenű, tényleg hatalmas volumenű munkát dokumentáló verkfilmet 10 évvel az események után adunk közre. És ráadásul a közmédia ma is használja ezt a szignálparkot, amelyet készítettünk. Ez egy elég kiterjedt szignálpark volt, mert bár a megbízásunk az 200 azonosítóra szólt, mi 320 zenei azonosítót adtunk le, a többes számba a zenésztársakat és Lepés Gábor barátomat is beleértem. Ezt a volumenű munkát ráadásul életünk egyik legintenzívebb koncert évada közepette végeztük el a különböző hangstúdiókban, hiszen 2012 és 2013 folyamán bonyolítottuk le azt az országjáró turnét, amely az eddigi életem során a legnagyobb tömeg által látogatott koncertsorozat volt, összesen 200 ezer embernek zenéltünk. Ezen nyilván az is lendített, hogy voltak aréna koncertjeink, 40 ezer embernek játszhattunk a Szigeten. Te vagy más csupán, egy ideális bosznál, egy ideális bosznál, egy ideális bosznál. A Félszigeten nézőcsúcsot dönthettünk, Marosvásárhelyet, és még hosszan sorolhatnám. Tehát ebben rendkívül intenzív másfél-két esztendőben belefért az, hogy elkészítettük a 2084 című albumnak a dalait, megjelent, éppen a napokban jelent meg jubileumi újrakiadásként dupla LP-n ez a kiadvány, itt van velem, enélkül egy lépésre megyek. A már említett koncertturné előadásai zajlottak, és hatalmas előkészületek, állandó egyeztetés, rádiós hangmérnökök és döntéshozókkal való egyeztetések sorozata után és közben készültek az új zenei azonosító felvételek, amelyekről szóló verfilmet most együtt megtekinthetjük. Annak idején a 2012-ben napvilágot látott 2084 című albumon voltak viszonylag nagyobb slágerek, a közönség ízlésével találkozó dalok. A mastert ráadásul házon kívül csináltuk, szegény Sejjé Tamás volt a hangmérnöke a masternek, aki azóta elhunyt. Olyan mixeket kaptam, akkor oké, amin eleve szarrá van kompresszorozva minden. Uh-huh. Tehát én igazándiból ez a master most, ha kikapcsolom és rá neked egy L2-t, és most magam ellen beszélek, semmit nem csináltam. Igen. Tehát ezek a cuccok most csak annyi, hogy egy kicsit megzsizsgetik, átmegy az analóg izéken, hogy ugyanaz a tere legyen, de Isten igazándiból semmi nem történik egy minimális ekun kívül, mert a dinamikám nem fog semmit. Tehát figyelj, az én masztereimen ezek 8-10 dB járnak. Dr. Bőzsöny Ferenc, a Magyar Rádió örökös főbemondója, kölcsönözte hangját felkérésem nyomán a egyes szerzeményekhez. Sajnos már azóta ő is a Mennyei Rádióban mondja tovább a híreket. Egy-két olyan történet, ahol hát én ott voltam éppenséggel. És hát az örök szituációt, meg diskurzust, mit mondott például Mincenti Bíborosnak a beszéde után Tilti Zoltán, hát ki emlékszik bárra, én ott voltam és megjegyeztem. Úgyhogy csak 10 év telt el, de ilyen emlékek, ilyen veszteségek és ilyen örömök élményei kapcsolódnak ezekhez a nagy volumenű munkákhoz, és nagyon örülök neki, hogy a
azok után, hogy most ugye zajlik a Facebookon, talán vannak, akik követik a 30 év című visszaemlékezés, hiszen 30 esztendei indult a szólópályám, és az azóta eltelt minden egyes évről írok egy kis memoárt, feltúrom a régi fotókat, és a régi anyagok keresése közepette döbbentem rá, hogy van egy ilyen kis kincs a kezünkben, mert legalábbis nekünk kincs, mert nekünk nagyon jó visszaemlékezni, és reméljük, hogy a közönség érdeklődésével is találkozik ez a verkfilm. Akkor most nézzük meg együtt. Mindegyik csatornát az első ötletem alapján más-más hangszereléssel azonosítunk. Először az M1-nek a zenei arculatát találtam ki, miután az első grafikai elemek, amelyeket nekem megmutattak, az új logók, és azoknak a felhasználása nagyon tetszett nekem, hiszen ezen a képen is látszik, hogy ilyen úgynevezett land artokat, vagyis ilyen nagy szobrokat csináltak ezekből a logókból, és ezeket elhelyezték a tájban. És az egész koncepcióban a harsányságtól való mentesség tetszett nekem a legjobban, illetve az, hogy majdnem minden egyes kis szignálban képileg a föld és az ég, a kicsi, a nagy, áttételesen talán az ember-isten viszony is benne van. Sokat gondolkoztam azon, hogy ezt hogy lehetne zeneileg megjeleníteni, és arra az ötletre jutottam, hogy a kicsiséget egy ilyen kis csilingelő zenedoboz fogja képviselni, és ezt egy nagy zengésű térbe fogom elhelyezni. Így a kicsi nagy viszonyt valamilyen módon meg lehet jeleníteni zenében is. Így az M1-et egy zenedoboz képviseli, az M2-nek egy vagányabb szinti hang lett a jellemzője, az M3D-nek egy mondjuk Vangelisre emlékeztető elektromos zongora, a Duna csatorna mondjuk grandiózus jellegét egy nagy élő vonószenekar adja meg, a Dunavöld csatornának a szignáljait pedig Balogh Kálmán nemzetközi hírű cimboló művésszel képzeltem el. Bele is hallgathatunk mondjuk az M1 zenei arculatába. Később persze majd arra is lesz gondom, hogy ezeknek a mozgó arculati elemeknek valamilyen hangi megfeleltetést hozzunk létre. Hát persze akkor, amikor már megvannak a vonós felvételek is, és a keverésnek a végén járunk, akkor az örejezést is elvégzem, bár ez nem szerepel a kiírásban, de nem tudom elképzelni, hogy ilyen mozgó arculati elemek, ezek valamilyen halk, zörej, adminisztráció nélkül jelenjenek meg a képernyőn. Egész prozsét ki kéne jelölni, na, és mondjuk, de a tempotrekkel együtt. Ja. Csak a lassulósat nézzük meg, hogy annak a taktia működett. Hát ez geniális. Igen, utána van egy 8-addal, azt figyeltem. De szép zene, ki írta ezt? Trim szekund az első két sor, a brácsa pihen addig, negyedik ütemben cisz-éciszt bepengeti, cselló bőgő, legyen szíves olvasni az alsó sorból, Arco. Tovább tartsa, mint ahogy most tartotta meg, mint ahogy írva van, jó? Hogy legyen ilyen átadás, átvitelre hely. És azt tettük, hogy ebbe hiányzik az oktávban lejjebbi bőkő. Ebbe legyen, ahova írva van, ott olvassátok. Jó, nézzük meg utoljára. Egy, két, hát, és... C, ez az egyvonalas C. Innentől így megy a kromatika. Teljesen logikus és érthető elsőre. Nem. Tudom. El kell játszani az adott időn és az adott tempón belül ezt, de úgy, hogy simán belefér, hogy egy saját... Tehát színezhető. Egy színezhető, egy ilyen saját felfutással, egy 32-es figurával beelőzöl. Jól látom, ugye? Giz, Ice, Ha. Annak az alaphangja nem ugyanaz, az följebb van
Aha. Ez akar lenni. Aztán, amivel tudsz variálni. Ahogy más a megütés. Igen, hogy ez... Nekem jobban tetszik. Ez. Hogy lehet, hogy kéne több verziót csinálni, hogy... Aha. Hogy el lehet keresni, hogy éppen melyik hangulata. Kettő közötti a jó? Kevésbé tartva, ugye? De gyönyörű szól ez a hangszer, nagyon tetszik. Nézz át egy pár lapot belőle. Jó, hogyha valahol kétséged van, szóljál, hogy csak tudok segíteni. Van-e kedved a vezérlőbe végighallgatni ezeket a motivumokat, ilyen szintetikus hangszerrel? Vagy itt fölveszed a fülest, itt hallgatod meg ezeket? Én azt csinálnám, hogy egyesével koncentrálnék. Tehát, hogy... Jó, tehát akkor kapsz egy fülest, a fülesen megkapod a kvázi a móduszt, hogy mi a indítás. Próbálkozunk, és utána tovább megyek. Szuper. Kézre hang nem, ugye? Egyelőre diszkrét hangerővel a playbacket el tudnánk neki küldeni, hogy mi az, amiről szó van. Okay. Hogy ő is érezze, hogy körülbelül mik a tempók, mert ugye az előjegyzésekben ott a tempók nincsenek. Szerintem elég az első, a másik nem. Erről van szó. Fú, de fölveszünk. Akkor jön is, jó? Igen. Bocs, kompítanom kellett a... Oké. Okay. Jön még. Erste klasse, megvan. Ennyi, a basszusba hiányzik a... Cis F vagy Cis Ace. Eddig. Aha. Ez a második vége? Igen. És ezt hagyjam összezúgni? Ebből? Ez egy kérdés. Jó. Mint zenész, mit mondasz erre? Meghallgatom, nem tudom. Jó. Nekem, bocsánat, tudom, hogy zenéjetlen, de ez az én világom. Én ilyen zenéjetlen vagyok. De hát én nem tudom, nekem ez tetszik. Mint free jazzre gondolj. Okay. A legaját nem kell komolyan venni, hogyha nem tudom, van olyan hangod egyáltalán? Van. Padabapadám. Ez az. Tetszik. Én azt hang... Azt... Igen. Az, ami az én elmémben az a hangsúlyosabb rész. Jó. Tudod, mit akarok mondani? Igen, ez egy értelmes motivum, az meg csak ilyen ritmikai játék. Tehát ennek értelmes motivumot fedeztél fel? Igen, tehát hogy ez az emberek számára egy felismerhető dallamszerű motivum, az viszont csak egy ritmikai játék. Tehát igen, azt így van. Igen. Kámán, amit íróasztal mellett, meg stúdióban nem lehet, ez vagy hangszeres valaki, vagy nem. Hát ez vagy te. Zseniális. Mit iszol? Hát 32 szelet rátott hús, ha nem volna probléma. Jó, majd belejövök. Ja, és akkor ez feltétlenül jobb, mint amit én írtam. Csak az utolsó mondom. Hangot ott kell hagyni. Igen, az engedik el. És ennyi. Az a karakter nem domlott ki annyira, amit akartak. Kész vagyok tőle, vegyük fel! Jó, vegyük! Ez lesz a csatorna azonosítója, tehát ez az, aki. Azért hagytuk a vége felé, mert ez egy lassuló tempójú, egy ilyen szabadabban játszott valami. Olyan fullán fülakadozó. Visszamutassam, hogy mi van egybe? Igen. Igen.
szép, ez azért van. Szépen köszönöm a munkádat. Köszönöm. Fantasztikus voltál. Komolyan. És olyan ez a hangszer, alul gitár, fölül zongora, nem is tudom, olyan. Több hangszert meg. Lehet csembaló, lehet... Fantasztikus, tényleg. Ötös cégfettől menjünk. Akarsz-e próbálni? Ez hülyeség volt, bocs. Ez a magyar állat hangfett. Ez a magyar állat jó vezető. Valaki besietett. Jó lenne, vagy volt egy besiető nekem valahol, vagy a kottában van hülyeség írva. Lehet. Hát most meg megjavult a kotta. Ugye? Oké. Okay. Ez az. Szekundi átszal. Csak a felső során, tehát csak a fél értékeket és az egész értéket, így azt mondjátok. Prim játsza csak a felső mozgását. Brácsa játsza csak a negyed mozgásokat, cselló játsza csak a nyolcadokat, mindenki csak az alsót. Don't shit, hömpöly! Bele sajdult a szívem, olyan jön megduplázni. Tudidam. És az utolsó negyed is van akkor? A 73-as negyed nincs. Nincs. De a 72-es vége van. Én ezt nagyon szeretem, csak azt a szünetet, a perelet, azokat, ja, ez egy pregnánsabb dolog. Nagyon szép, ennek kell lenni, nem kell bele más verzió, ez kell csak egy kicsit pregnánsan azt a szünet. Ott azt kell, hogy megy. Mert jó. Imádom. Nagyon gyors dupla. Elkoricált a bocsánat, hát ezek a csellisták. Újat, ugye? Csináljunk egy újat. Egy. International quality. Mikor jó lesz, nagyon jó lesz, tök közel vagyunk, csak a végén nincs megcsinálva. Mert ez jazz amúgy azért, de az nem ők. Tudod, ez a paraszt kiütés a végén. Az alsó sorából, ami a magasabbik, abból csak az utolsó hangot illesz-e rá. Lehet? Mondta 16-tal. És igen. Lesz erő arra, hogy az a nagy mű? Persze, ugorjunk arra. Akkor most jó? Persze. Nagyon jó. Sweet spot. Meglátjuk, hogy vagy kiveszünk azt a taktiát és majd kézzel lerakjuk a végén. Jelenleg egy picit mesterkértem van leírva. Majd összenézzük most, jó? Romantika, szerelem, szajnapart és hulló rózsaszérmok. Nem tudom, eléggé képültes volt. Fordítom, szekund. Arra. Ez a hangok szex! Ne gyerekek, ne úgy legyen a vége, mintha itt lekonkantam, hanem ha beteljesülne. Akarjuk vastag a végét? Azt szeretném kérdezni, hogy ha a kevésbé forszíroznánk ezt a árkók témát, akkor nem lenne egyszerűbb a játék? Hogy ne legyen ennyire erőteljes forte? Igen, hogy a drámaiságából egy picit tompítsunk, meg úgy érzem, hogy a tempó rovására megy, hogyha jól fogalmazok. Mm-hmm.
köszönöm szépen, nagyon, nagyon köszönöm a fegyelmet, a figyelmet. Most nem hallod a zenét, és az elemek mellé jönnek be a hangok. Az a... Igen. Az konkrétan ez. Igen, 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 igen. Így csináltam. Tehát hallottad, abból lett a... Mert utána megkapja az engetőt, el van hangolva, stb. Tehát igazság szerint nem lehet már rá ismerni, hogy ez volt. Úgy, és hát betettem az engetőbe, annak rendje is módja szerint. Na most ezt akarom megcsinálni a pohárral, hogy ahogy ez a kör itt kirajzolódik, arra az jutott eszembe, hogy az ugyanaz a mozdulat, ahogy a poharat igen, megrezgeti igen, igen. Az ember az ujjával. És először is én már próbálkoztam, melyik poharak szólnak jól. Még a kicsinek is van ám hangja. Van egy világa, nem? Fehérboros. Hát mikor menjen ki innen a fűnyíró, ha nem most? Hát van egy hangja, nem azt mondom. Vedd föl, mert zseniális. Tokai kehely. Magas hang. Kedves kisdiákok, üveges professzor mai előadása véget ért. Üveges professzor! Az a baj, így ezt is vesszük. Uh-huh. Igen. Ezt fölkevjük a stúdióban. Sajnos igen. Istenem, de hülyék vagyunk. Ez kemény lesz. Sajnos a tévében ezt nem lehet leadni, mert azt hiszik, hogy kitört a harmadik világháború. De nekünk tetszik. Ez fantasztikus, és miért van két menzúrája? Hát két van. Mást is lehet, például ilyet is lehet, hogy... Aha! Ez a kínja hallatszik, ez a kínfándulás. Hát ez az... Hallott, hogy ott az engedély? Igen, az engedély. Mindenképp bal kéz, jobb kéz, külön kell fölvenni. De külön akarod kezelni, rendben. Analitikus hangszín. Jó. Tetszik. Jó. De jó, viszont... azért szoktunk. Ne. Ne haragudj, de... Ezt mivel okay. Mikrofonozod? U87-tel? Gábor igen, azon az szoktuk. 87, ugye? Uh-huh. Jó, viszont erősen sztereó, és még termet is akarok hozzávenni. Akkor más hangon lesz minden? Nem. Tehát mivel egyenletesen van temperálva, beteszem azt a másik levételt, és akkor úgy hitt, egy jó. De most a többit veszük föl, ami nem. Mert nagyon de kedves a gizmol. De mi van vele? Vallásod ellen való? Nem szoktunk elvajánlni. Nem szoktunk. Az egy legitim hang, nem kér a gizmol. Meg lehet nézni, hogy mi van, ha nem staccatóban van, nem, jó? De eleve van terünk, tehát van mit flingeljek, hogy azt, világos. Hogyha azt kérdezed. Vendég
érkezett. Olyan érzetünk van, hogy nagyon pattog az egész mindenség, nem jó. És hogy ilyen legátóbban kellene játszani a tetejét is. Mit szólsz ahhoz, hogyha lefelezzük a basszust? Tehát, hogy fél tempóba megy. Úgy. Megoldodott. Jó, jó volt a észrevételed, nagyon. Azok tartott hangok lesenek az első két hang, hogy lám, lám, ennyire. Úgy. Nem kell. Ne menj tovább. Csak az első, csak most annyikat játszunk be, jó? Rendben? Érthető? Tökéletes. Szuper. Ezt teszünk. Igen, mert nem veszem figyelembe, hogy nincs tartott hangál, nincs pedál. Mindegy, behúzom. Ezt behúzom, azt behúzom. Szuper! Ez egy favágó basszus. Ilyen ákosos. Nézzük meg egybe, aztán mondd meg, hogy szétszedjük-e vagy nem, jó? Miért nem hiszük-e, hogy ez meg van? Tök jó. Tudu-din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 
Nekem is jó volt. Oké. Figyeljetek, akkor most annyi van, hogy kérek szépen 7 percet, és kicserélem a klaviatúrát, és akkor az első kettőt fölveszük, és vége. Segíteni, de már nem férek oda. Igen. Az ember keze gumfordibb annál, mint hogy... Ezt nem merem nézni. Valamit segítsek fogni? Nem, amelyet ezt köszönöm, ez kisül. Ez nem sült meg annyira, az már nagyon fekete. Ez a 4-15-es. Szuper. Mehetünk, és már is... Nem egy forma egyesítő, de megvan. De lehet, hogy még jó vagyok. Már is gismolba vagyunk. Hadd csináljunk egy ilyen trillás változatot, jó? Ez... Jó, ezt a szóló lemezedre rögzítjük akkor. Kérdezem, van még egy oktávod a jobb kéznek? Aha. Azaz. Az előző kisben lehetne esetleg. Nem, mert ez lesz a jó. Az nő. Ezt már akkor tudták. Várjuk. Hát szar került a palacsintába, ez egy manus. Vagy nő, ez is nem tudom, de a nő akkor nagyon csúnya. Akkor csak valami durva darabokra ifleti a szerzőt. Azt mondják, van benne egy vonóval, de nem is egy. Még ide se hoztam a kis gombákat, amik az zongorán vannak most, ugye. Na, hadd hangoljon, és csináljunk valami bajt akkor. Ez most.
most valódi G-moll, akkor az nekem itt mond kis-moll. De meg milyen magas ez a bundállás, mi? Eserlőfogantyút, hogy hívják? Ez Krumhorn. Krumhorn? És Krumhorn. És ráadásul, hogyha leveszük róla az összes mindenféle vírust, nyálat, akkor nem kell nagyot fújni bele, mert akkor elhallgat, ha nagyot fújsz. Ennek ez már elhallgatott. Ennél kicsit nagyobbat talán? Akkor... Furulja amúgy? Alul van alsó luka, azt fogom. Mekkora tüdőd van. Ugyanaz, amit a múltkor csináltunk, csak egy kicsit ki vannak bővítve a témák. Uh-huh. Igen, ez ismerős, de... És ugyanaz a szabadságfok is megvan, ami a múltkor volt. A harmadik hang az... Itt föl van oda, bocs, itt még kereszt, itt meg már semmi. Igen, igen. Igen, és ez egy válasz rá. És akkor hát alul meg... Hát... Igen. Hát ez lehet, hogy fölvesszük külön, tudod, ahogy a múltkor is csináltuk, hogy szétszedtük ezeket, kvázi, mintha jobb kéz, bal kéz lenne. Ő kapta a megbízást, hogy az új arculat zenéjét készítse el. Ilyet csinál már többet, írt zenét a Bál című Brecht darabhoz, a Matávúj arculati zenéjét ő készítette, sőt, a Terrorháza kiállítási zenéjét is. Na most, azt talán nem tudja a hallgató, hogy Ákosban egy Kossuth Rádió hallgatót tisztelhetek. Miért hallgatja a Kossuthot? Hát nem tudom, mert nekem azt tetszik. Ilyen rövid a válasz. Még a helyt is szoktam hallgatni, soha nem feledem a pillanatot, amikor reggeli zappeljevés közepette hallgattam a szennyvíztisztítóból a tudósítást. Mondom, hogy mi az, ami nekem a mostaniból hiányzott, az, hogy akkor én nagyon szabadon értelmeztél mindent. Tehát belementél, hogy jó, megvan oda a kottából, kisilabizáltad, hogy mi volt az Ákosi gondolat, és utána megcifráztad a saját nyelvezeteddel. Ennek a könnyedségét, ennek a lazaságát szeretném becsempészni a mai sessionbe. Ennyi az egész. Vagy ezt vegyük külön? Külön kéne venni, külön veszük, akkor... jó? Igen. Jó, külön veszük. Csoda, és ennek a másik ütemében be lehetne félni. Valami. Nem tudom, hogy... Persze, lehet. Tudod, mit mondok. Aha, szuper. Nagyon jó. Most zenél. Eddig kottaolvasás volt, most meg muzsikál. Kicsit fel kellett lazítani. De ez érdekes, hogy ilyen zseniális zenészek óta, hogy itt vagyok el, mert jön a taktjel, jön a recording helyzet, és mindenki blokkol. Nagyon érdekes dolog. Hát ez egy más szituáció. Tök más szituáció. Nem szabad. Bár ő mondjuk azért kevésbé járatlan ebben, mert szokott élni. Persze. Csak hogy tudod, ők mind világklasszis zenészek, és akkor egész alapvető manás dolgok nem mennek, mert stresszelnek az emberek attól, hogy tessék, piros. Igen.
Mindig. Nagyon finom. Ez talán jó. Nagyon jó. Igen. Nagyon jó tetszik. Szép jó napot kívánok, szervusztok! Nagy ívű műveket fogunk ma játszani a közmédia logotípiai megújulásához zenei logotípiai elemeket. Van pengetett basszus is, és az alja is szól. Nagyon jó együtt. Nagyon szép, köszi! Van, az egy másik szólamból került be. Azt szeretnék kérni, hogy a prim tartsa ki az F-et átkötve a negyedütem végén. Sőt, a second is, mert azt úgyis megcsinálja a bráncsa alul, így hallgassuk meg. Tehát figyelem meg, van-e vitás? Fantasztikus gyorsakot, köszönöm. Ugyanazt. Ugyanazt a csemmet is kiköszönjük, és akkor jó. Az mi volt? Az egy tök másik hangszer volt. Igen. Az lehet, hogy az picikától lesz külön egy dubba, jó? Jó. Az egy dubba egy picikától lesz, és most azt hagyjuk békén. Rendben van. Cellónak és brácsának és bőgőnek 4:3. Mi van? Azt hiszem, hogy a nagyon, nagyon maci a bánásról, úgyhogy a bőgőnek maradjanak csak az aljak, jó? A negyedek. Tehát a minden egyes negyedre első hangok, jó? Elfogadtuk. Jó. Erős. Oké, tehát akkor valóban tartott hangos? Erős, tartott hangok, és ez volt, ami ez egy kicsit ilyen glisszandós volt. Ta most meg úgy játszunk, hogy ta. Ez óra, 18 óra, 22 perc, a 22 stúdióban, a 22 tételt játszunk. Köszönöm, bravo, köszönöm szépen! Bravo, köszönöm szépen! Köszönjük!